pocsék vagyok, fantasztikusan pocsék. Hiába bámulom magam a tükörbe, ez napról napra csak rosszabb lesz. A legfantasztikusabb az, hogy észre se vettem, mikor lettem ilyen pocsék. Mert tavaly még egészen normális srác voltam. Azt tuti, arra még emlékszem. Nem is néztem én akkor sose tükörbe, csak ha véletlenül neki mentem. De most muszáj. Most folyton bámulnom kell magam, mert hogy ilyen fantasztikusan pocsék lettem. Kész látványosság. Mással azért arénáznak, hogy borotválkozzon rendesen. Velem meg azért muriznak az öregek, hogy miért nem mosdok. De nem értik, egyszerűen nem értik, hogy az a piszok a szakállam. És nem jön le. Tavaly is piszkos voltam, emlékszem rá, hogy piszkos voltam, de az legalább rendes piszok volt. Az lejött, ha megmostam. És tavaly a fejem is akkora volt, amekkorának egy normális fejnek lennie kellett. Egy normális nyakon. De idén a nyakam megnyúlt, a fejem meg összement. Fantasztikus. Ha legalább a hajam göndör volna, de semmilyen. Ez nem haj, ez pókháló, ez ökörnyál. Más pontosan tudja, hogy hogyan fésülködjön. De ezt a vackot fésülni se lehet. Ha oldalra fésülöm, ronda. Ha hátra fésülöm, ronda. Ha elválasztom, még rondább. Fantasztikus. És a szemem? Nem arról van szó, hogy nem szép, az nem érdekel. De az, hogy még nézni se tudok vele normálisan, az már mégiscsak sok. Nem arról van szó, hogy nem látok, prímán látok, azzal nincsen semmi gond. De az, ha figyelek valakire, és érdekel is, amit mond, akkor az én szemembe tudja, hogy nem az érdeklődés csillog. Mert tudja, hogy beszól. Miért bámulsz? Ezért aztán nem is szívesen nézek arra, aki hozzám beszél. Akkor meg persze az van, hozzád beszélek, kisfiam, nem a falnak. Számmal ugyanez az ábra. Én azt se tudnám, hogy van, ha nem figyelmeztetnének rá. Most miért húzod el a szád? Már semmi nem tetszik? Hát ilyen vagyok. Jobb rá se gondolni, de muszáj. Mert ha más ilyen pocsék is, legalább különben normális.